Idvezlégy kegyelmes Szent László király, csillagok között fényességes csillag, drága gyöngyök között drágalátós gyöngyszem. Szent László az a magyar király, akiről a legtöbb legenda született. Ő, aki megmenti a magyar lányt a rabló Kuntól, vizet fakaszt a sziklából. Imájára szarvasok, bivajok vonulnak az éhező magyar sereg elé, és ugyancsak Szent László fohászára Isten az aranypénzt kővé változtatja. A sírján tett eskü bizony súlyos eskütétel, hiszen a hamisan esküdőnek vállig leszárad a keze. De Szent László nem csak a legendák királya, nem csak a legendák győzhetetlen hőse, hanem a valóságban is az volt. Akár keletről, akár nyugatról támadt ellenség az országra, Szent László visszaverte a támadásokat. Olyan vezérő, olyan magyar király, aki soha nem veszített csatát. És ha belegondolunk uralkodására, hogy mind keletről, mind nyugatról bizony fenyegette az országot erős és kegyetlen ellenség, ez nagy szó. Nehéz körülmények között került a trónra. Eleinte nem is szívesen vállalta, de mégis egyik legnagyobb királyunk lett. A belső bajokat kemény kézzel intézte a király, és szigorú törvényei bizony meghozták az eredményt, Magyarországon a bűnözés csökkent, az élet pedig biztonságos volt. Kívül pedig nagyon tisztelték, hiszen ha hihetünk egyes forrásoknak, az első keresztes hadjárat vezérének is Szent Lászlót szerették volna fölkérni, ha halála nem akadályozta volna meg ebben. De nem csak a krónikák, nem csak a hivatalos középkori hagyomány tartja őt nagy királynak, hanem a népi emlékezet is. Gondoljuk el, hogy mennyire szerethette a nép, az egyszerű nép Szent Lászlót, hogy 19. századi Palóc népének így emlékezik meg róla. László király, mikor meghódt egy ideig, az ég lovászmestere volt. Ő fonta be a göncölszekér csillagporos lovainak a sörényét. Kell-e szebb emlékezés egy jó 800 évvel korábban meghalt királyra? Szent László lakja azonban nem csak azért nagy a történelemben, mert hatalmas király volt, az ország biztonságát megvédte, hanem azért is, mert benne több évzeredes hagyomány egyesül. Ha megvizsgáljuk a Szent László freskókat, a lányszabadítást ábrázoló freskókat, melynek legtöbbje Székelyföldön és a felvidéken van, de van a Dunántúlon, van Szlovéniában, és van a Duna-Tisza közén is, akkor azt láthatjuk, hogy bizony benne egy régi sztyeppei hagyomány, több ezer éves múltra visszatekintő sztyeppei hagyomány ötvöződik a keresztény lovag eszméjével, a keresztény király, a jó keresztény király Krisztus katonájának eszméjével. Mi ez a régi? Hát a szkíta korból maradtak ránk olyan bronzveretek, aranyveretek, amiben a küzdőhősök puszta kézzel markolják egymást, bár fegyverzetben vannak, teljes fegyverzetben vannak, mégis birkóznak. A lovaik is acsarkodnak egymásra. Fölöttük pedig kiterzesztett szárnyú madár lebeg. Székelyföldön, felvidéken, ha figyelmesen nézzük a Szent László legendát ábrázoló freskókat, ugyanezt látjuk. Bár a kun és a király is teljes fegyverzetben van, páncélban, soha nem fegyverrel küzdenek egymással, hiszen nem fogja testüket fegyver, hiszen mindkettő szent, hanem puszta kézzel küzdenek. És ha arra gondolunk, hogy a magyar népmesékben, amikor a kicsi királyfi, vagy a pásztorlegény legyőzi a sárkányt, és nem fegyverrel, nem karddal, hanem úgy, hogy derékon kapja a sárkányt, bevágja bokáig a földbe, aztán a sárkány bevágja a fiút derékig, aztán a fiú bevágja a sárkányt nyakig, majd levágja a fejét. Akkor bizony elgondolkozhatunk a Szent László freskók pusztakezes harci jelenetén. Aztán szintén évzeredes hagyomány, hogy a kunnak, a sötét erőnek egyedüli sebezhető pontja a horgasina. A lány bárdal a kun horgasinába csap bele, hiszen tudjuk, hogy a táltosnak egyedüli sebezhető pontja a horgasina. Akár a szibériai teremtési énekben, amikor a manók, szárnyas pasker és véres orrú pasker fecskefarak alakú villás nyílvesszővel elnyilazza Numitorem hatlábú rénszarvasának az 5.-6. lábát, vagy amikor a Duna-Tisza közi történetben, amikor fekete és fehérbika alakban küzdenek a táltosok, a jó és rossz táltos, hogy a jó táltos arra kéri a gazdát,
parasztgazdát, hogyha látja a gazda, hogy a fehér táltos veszítené, a fehér bika veszítené a küzdelmet, akkor kapával, sarlóval, kaszával, kisbaltával bizony vágjon bele a fekete bikának a horgasinába. Szent László küzdelemben pontosan ezt látjuk. A lány egyenesen a kun horgasinába vág. Ezek mind a sztyeppe évezredes hagyományain alapulnak. De ugyanakkor Szent László a keresztény lovagoknak a mintaképe. A középkorban Magyarország zászlaját Szent László zászlajának nevezték, és a csatakiáltás úgy hangzott: Uram Isten és Szent László. Janus Pannonius Búcsú várattól című versében így fohászkodik a végén: Szent László, oltalmaz, és te légy vezérünk. Egészen a 16. század végéig Nagy Lajos királytól a magyar pénzek egyik felére Szent László király alakját vésték, alakját verték. És Szent László visszatér az egész magyar történelem során megvédelmezni hazáját, hiszen gondoljunk 1944 őszére telére, amikor megalakult a Szent László hadosztály, aki hősies és elkeseredett harcokat vívott az Ipoly mentén, a budai vár védelmezésében, a hazánkra törő vörös hadsereg ellen. A képzőművészetben, a népi legendákban, az írott történelemben Szent László, tehát mint a haza oltalmazója, a győzelmes király, és mint a kegyes, jószívű király jelenik meg. Azt mondhatjuk a 21. század elején is, mint a középkori költő: Szent László, oltalmaz, és te légy vezérünk.